Sokan mondják azt, hogy hát a magyar nyelvben nagyon sok a nyelvtan, és ha szépen szeretnél beszélni, vagy jól szeretnél beszélni, hiba nélkül, akkor nagyon sok nyelvtant kell tanulni, és akkor jobban tudod majd használni ezeket. Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és beszéljünk egy kicsit a nyelvtan tanulásról. Az emberek fejében gyakran az van, hogy akkor most nyelvtant tanulunk, leülünk, megnézzük a táblázatokat, megtanuljuk ezeket a táblázatokat és a szabályokat, a végződéseket, mindent, és akkor utána csinálunk nyelvtani feladatokat, ugye? Tehát van egy mondat, vagy egy szó, és akkor beírom a végződéseket, és ha sok ilyen feladatot csinálok, és sok nyelvtani táblázatot tanulok, akkor nagyon jól fogom tudni a nyelvtant, és kevesebb hibát fogok csinálni, amikor beszélek. Ha ezt a módszert, ezt a metódust már próbáltad, akkor tudod, hogy ez nem működik, mert nem fogsz kevesebb hibával beszélni, nem fogsz jobban beszélni. És nagyon fontos, hogy soha nem fogsz hiba nélkül beszélni, oké? Tudom, hogy ez rosszul hangzik, de ezt fontos tudni, mert ha ezt nem fogadod el, akkor mindig frusztrált leszel. Na, vissza a nyelvtanhoz. Sok diáktól hallottam már azt, hogy megtanultam az imperatív formát, nagyon sok feladatot csináltam, gyakoroltam, és még mindig nem tudom jól használni, kérek szépen még több feladatot. Ha több feladatot csinálsz, több nyelvtani feladatot csinálsz, akkor kevesebb hibával fogsz beszélni? Nem biztos. Szerintem ez a típusú tanulás nem nagyon segít, ha jól szeretnéd a nyelvtant használni a beszédben. Sokan azt gondolják, hogy ha jól meg tudom csinálni a nyelvtani feladatokat, tehát jól be tudom írni a végződéseket a mondatba, akkor jól tudom a nyelvtant, és jobban tudok hiba nélkül beszélni. De ez nem igaz. Ezek a feladatok nem erre fókuszálnak. Segítenek gyakorolni a formát? Igen, és ez fontos, de nyelvtan nem létezik egyedül, csak kontextusban. Mit jelent ez? Amikor nyelvtant tanulunk, akkor ne tanuljunk csak formákat, csak végződéseket, csak táblázatokat, hanem mindig kifejezéseket és mondatokat tanuljunk. Mondok egy egyszerű, konkrét példát. Tanulod a tárgyesetet. A tárgyeset az akuzatívus, és csak a formát tanulod, például kávé plusz té, kávét, tea plusz té, teát, szendvics plusz té, szendvicset. Ezek a formák, kávét, teát, szendvicset, nem jelentenek semmit. Angolul vagy spanyolul nem is lehet lefordítani, mert ugyanaz a kávé és a kávét, nincs különbség angolul és spanyolul. De magyarul van, de ha csak a szót látom, akkor nem látom, hogy mi a funkciója ennek a végződésnek. Miért van ott ez a végződés? Ha csak a nyelvtanra koncentrálsz, csak ezeket a szavakat írod egy feladatban, kávét, teát, szendvicset, akkor ezek nem segítenek, amikor beszélni akarsz. Mi segít? Ha azt tanulod, hogy például kérek egy kávét, reggel teát iszom, ma szendvicset ebédelek. Amikor azt mondom, hogy a nyelvtan csak kontextusban létezik, akkor erre gondolok, hogy először látsz egy mondatot, vagy egy kifejezést, például azt, hogy jó napot kívánok, és később egy másik kifejezést is hallasz. Jó reggelt kívánok, jó estét, jó éjszakát,
És akkor látod, hogy mindig ott van egy T végződés, és látod, hogy hogyan működik ez a nyelvtani dolog a kontextusban, mi a funkciója ott, mit csinál, miért használjuk. A nyelvtanulás és a nyelvtan tanulás is mindig az inputtal kezdődik, tehát olvasok valamit, hallok valamit, látok valamit magyarul, és látom, hogy ez a végződés itt mit csinál, és hogyan működik a szövegben, és utána tudom használni ezt a végződést. Hogyan lehet úgy nyelvtant tanulni, hogy magyar videókat nézel, magyarul olvasol valamit, vagy podcastokat hallgatsz? Ha szeretnél táblázatok nélkül tanulni, és jobban beszélni magyarul, akkor nézd meg az Easy Hungarian workshopot, aminek a címe Hogyan tanuljunk nyelvtant. A workshop linkjét megtalálod a leírásban. Sziasztok!